Hello, sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Gábor vagyok az Autosnavitól, és a mai alkalommal ismét egy menetrögzítő kamera tesztet láthattok, ami nem másról fog szólni, mint egy új termékünkről, ez pedig a Starvis Night Vision menetrögzítő kamerája. Egy érdekes termék, extra funkciókkal, úgyhogy érdekes lesz, iratkozzatok fel már most YouTube csatornánkra, és lássuk, hogy mit is tud ez a készülék. Nos, tehát Starvis menetrögzítő kamera, gyakorlatilag a Starvis az a Sony-nak egy licenszelt technológiája, hátulról megvilágított fényérzékelő szenzorok, tehát gyakorlatilag az optikát, illetve a pixeleket hátulról világítják meg, ezáltal több fény jut az érzékelőbe, és sokkal tisztább, élesebb képet kapunk egy éjszakai felvétel alapján, illetve során. Úgyhogy egy érdekes technológia, amit beépítettek ebbe a készülékbe is. Mint mondottam, volt ez a termék, ez egy új eszköz. Volt szerencsém kipróbálni most közel egy hónapon keresztül, és teljesen jó képminőséget tud, de ezt majd a tesztvideókban láthatjátok. Mind éjjel, mind nappal, mind a hirtelen fényváltozásokra egy tökéletesen jól reagáló eszközről lévén szó. Egy tök jó kis kütyű, tehát mindenkinek csak ajánlani tudom, úgyhogy érdekes termékről lesz szó. Először is kicsomagoljuk, és megnézzük, hogy gyakorlatilag mit kapunk a pénzünkért. Első körben van egy kezelési utasításunk. Maga a készülék, ami küllemét tekintve elég érdekesnek bizonyul, hiszen látható, ez egy fix rögzítésű eszköz, tehát ugye ezen a felületen rögződik a szélvédőnkre majd. Itt van a kijelzőnk, ami egy 3 colos kis videó megjelenítő, egyébként tök jó felbontása van, tehát magán a kijelzőn tökéletesen szép, tiszta, kristálytiszta képet láthatunk, és itt van maga az optika, ami hát egy kicsikét ilyen bazári, vásárira hajaz a dolog, de megvan annak is az oka, hogy miért ilyen nagy az optika körüli felület, és ennek az az oka, hogy miután fix a dőlésszöge, tehát lehet, hogy a szélvédőnk ilyen, de lehet, hogy ilyen, és ilyenkor gyakorlatilag ahhoz, hogy a szélvédőnkhöz tudjuk állítani az optikát, ugye miután fix a rögzítésünk, ezáltal csak ezen tudunk változtatni. Tehát magán az optikának a dőlésszögén tudunk állítani, és ezáltal tudjuk parametrizálni, de ezt majd az autóban is megmutatom, hogy gyakorlatilag egy ilyen körkörös mozdulattal lehet állítani az optikán, ami egyébként az élettartamára nincs kihatással az eszköznek, de ugye egyszer beállítjuk, és utána ott hagyjuk, tehát nem tekergetjük naponta. Úgyhogy egy tök jól parametrizálható és felszerelhető eszközről lévén szó, egy teljesen jó funkcionalitással bír. Maga a készülék Full HD rögzítésre képes, beállíthatjuk a menüjében a HD-t, Full HD-t, tehát itt két opció választási lehetőségünk van. Tud parkolóüzemmódot, itt is tudunk az érzékenységen állítani háromféle szinten. Úgyhogy gyakorlatilag mondhatni, hogy azt tudja, amit mondjuk a nagyobb kamerák is tudnak, egy elérhetőbb áron, ami azt jelenti, hogy hozzávetőleg ilyen 40 000 forint körüli fogyasztói ára van ennek a kamerának. Úgyhogy én azt gondolom, hogy nem feltétlenül a legolcsóbbak közé tartozik, de az, hogy egy Starvis rendszerű, tehát egy éjszaka sokkal jobb képet adó eszközünk van, ami fixen beépíthető az autóba. Én azt gondolom, hogy ezt a pici pluszt, amit mondjuk egy hasonló kategóriájú kameránál esetlegesen
kaphatunk, ezt megéri. Úgyhogy mindenképpen egy érdekes kis eszköz. Ha tovább megyünk a csomag tartalmát illetően, olyan sok mindent már nem kapunk. A kábel készletét, ugye azt feltételeznénk, hogy ennél a kameránál szivargyújtó töltőt kapunk, de nem így van. Ez pont olyan fix bekötésű, mint a nemrégiben tesztelt 360 fokos biztonsági kamera, illetve hát menetrögzítő kamerája, ugyanennek a német beszállító cégnek a terméke. Ez is egy fix bekötéssel bíró eszköz, tehát itt ugyanúgy megkapjuk a kábelkészletet, az állandó táp, kapcsoltáp, illetve a testre azokat a biztosítékos, nagyon kis profi csatlakozási pontokat, amivel úgymond az autónkba be tudjuk építeni. Itt az elektronika, ez felel azért, hogy ugye nem erüljön az akkumulátorunk, tehát hogyha nagyon nagy lenne, tegyük fel az áramfelvétel a készüléknek, vagy nagyon régóta működne, akkor ez az elektronika szabályozza le a készüléket, hogy akkor, amikor egy bizonyos küszöbfeszültséget elért az akkumulátorunk, akkor nem merítse tovább, tehát lekapcsolja magát az eszközt, és csak akkor kapcsol be, csak akkor engedi működni, amikor maga a készülék esetleg valamilyen érzékelés folytán be kell, hogy kapcsoljon. Mondjuk, ha belénk jönnek egy parkolóba, akkor ugye a giroszkópnak köszönhetően a készülék automatikusan bekapcsol. A korábban tesztelt biztonsági kamerához képest ez a készülék nem működik éjjel-nappal. Ez behatásra kapcsol be, vagy értelemszerűen, amikor az autónak az indulását érzékeli az elektronikának köszönhetően, tehát amikor beindítjuk az autó motorját, akkor ő automatikusan elkezd rögzíteni, és amíg haladunk, addig ő rögzít, tehát effektíve nem fogjuk felesleges éjszakai rögzített adatokkal mondjuk telíteni a memóriakártyánkat, úgyhogy egy 64 GB-os SD kártya az akár több napnyi felvételt is képes rögzíteni, tehát úgymond nem kell naponta cserélgetnünk, nézegetnünk, vagy törölgetnünk a kártyánkról, vagy nem fogja felülírni az előző napi adatokat rajta. Úgyhogy ez is egy olyan dolog, ami gyakorlatilag egy teljesen profi és teljesen jópofa dolog ebben a készülékben. És ami esetleg potenciál lehet egy ilyen készülék választásánál, hogy ez a készülék létezik egy csomagváltozatban is, amihez lehet egy hátsó, úgymond tolatókamerát is csatlakoztatni, és ezt a speciális kis 2,5-es jack csatlakozó segítségével, hogyha bekötjük, és hogy néz ki beszerelve, ezt nyilván majd az autóban meg fogom mutatni, de ide, ha becsatlakoztatjuk a hátsó kameránkat, és bekötjük, mert a hátsó kameránál van egy jeladási lehetőségünk, amivel gyakorlatilag olyat tudunk csinálni, hogy amikor rükvercbe váltunk a kocsival, akkor mint egy tolatókamera visszajelző monitor, ez megjeleníti a tolatókamera képét is. Tehát, hogyha szeretnénk egy menetrögzítő kamerát, és miután relatíve nagyméretű kijelzőnk van, tehát ez egy elég jópofa kis és nagyon jó képminőséggel rendelkező pici monitor is, akkor kaphatunk egy olyan plusz szolgáltatást, nyilván egy kicsivel magasabb áron, amivel egy tolatókamerát is tudunk ezen megjeleníteni. Itt már tényleg csak azt kell majd eldöntenünk, hogy hova szereljük föl, hogy ezt, hogyha ilyen konstellációt választunk, akkor lássuk is, tehát hogy tudjuk detektálni azt, hogy hova megyünk. Úgyhogy ez megint egy olyan termék, ami érdekes lehet és potenciál lehet. A tolatókamerás verzió egyébként nem lesz sokkal drágább, ez durván ilyen 10-15 ezer forinttal lesz magasabb áru a alapkészülékhez képest, úgyhogy ez is már hamarosan rendelhető lesz webáruházunkból. De hogy néz ki beszerelve, ezt megmutatom mindjárt az autóban. Itt van a készülékünk beépítve az autóba, tehát látjuk, egyszerű, nem túl hivalkodó az eszköz, egy ragasztós tartóval. Itt a tetején láthatunk egy USB csatlakozási lehetőséget, mellette rögtön egy jack ajzat, van egy 2,5-es jack ajzat, amibe a hátsó kamerát tudjuk gyakorlatilag csatlakoztatni, és akár tolatókamera visszajelzőként is tudjuk így ebben a formában használni a készüléket.
Bekapcsolás után láthatóan megjelenik a felvételi idő a belfelső sarokban, mellette kéken az éppen aktuális dátum, illetve óra, tehát az időpontunk, mellette, hogy aktív a Wi-Fi, gyakorlatilag lehet zárolni, vagy nem zárolni a készüléket, hogy a gombok kvázi alul ne működjenek, vagy működjenek éppen. Mellette lehet ugye látni a piktogramját a mikrofonnak, hogy kibekapcsoljuk. A jobb felső sarokban pedig az SD kártya, illetve a tápellátásnak a visszajelzését láthatjuk, illetve itt oldalt van egy zöld-piros LED, ez akkor világít, illetve villog, amikor a felvétel készül, tehát akár parkolóüzemmódban, akár a normál felvétel esetében. És gyakorlatilag itt az aljában láthatjuk a különböző piktogramokat, amihez nem érintőképpen is a készülék, tehát az alsó gombokon keresztül lehet eljutni. Tehát a legszélső a menügomb, hogyha belépünk, akkor láthatjuk ugye, hogy a lejátszás, a Wi-Fi beállítás, a nyelv, az, hogy gyakorlatilag itt a jobbra-balra nyilakkal tudunk lépkedni, ha valamibe be akarunk, akkor a kis elfogadó nyilat meg ki tudjuk ugye választani, hogy mit írjon ki, illetve mit logoljon föl a kijelzőre, akár ki is tudjuk kapcsolni, vagy csak dátum és idő. Úgyhogy gyakorlatilag, ha végeztünk, akkor kiléphetünk, és akkor megyünk tovább. Akkor Full HD, vagy csak simán HD-ba rögzítsen a készülék. Akkor tudunk állítani fényérzékenységet, tovább lépve, hogy mennyi idő múlva kapcsoljon ki gyakorlatilag a visszajelző kis kijelzőnk. Akkor felvételt, legyen csipogás vagy ne legyen csipogás, a hangerejét tudjuk állítani a beépített kis hangszórójának, a felvételi idő, tehát hogy ezek a kis klippek, amiket úgymond rögzít a készülék, azok 1, 2 vagy 3 percesek lehetnek, tehát ezek között tudunk váltani. Akkor a védelmi szint közepesre van állítva, ugye ez nyilván a behatásnál érdekes, tehát hogyha valami parkoló üzemmódba állítottuk a készüléket, itt a parkoló üzemmódnál is, hogy milyen behatás érheti az autót. Jaj. Óra beállítás, a File Manager, itt van 50 vagy 60 Hz között tudunk ugye választani, attól függ, hogy mondjuk itt praktikusan ugye 50 Hz, európai norma szerint. Beállításokat tudjuk visszaállítani, SD kártyát formázni. Itt vannak készülékadatok, illetve itt kapunk segítséget még esetleg a készülék adatait illetően. Tehát egy relatíve egyszerű, jól kinéző, szerintem puritán és mégis úgymond sokat tudó kis készülék, amit így életben láthatunk. A gépkocsiba beszerelt készülék, én azt gondolom, hogy gusztusos, tényleg jól mutat, és teljesen jó pofa funkcionalitással bír. Talán egyedüli olyan problémája, ami hát lehet, hogy itt Magyarországon nem feltétlenül, de más országokban esetleg problémát jelenthet, az az, hogy gyakorlatilag angol és kínai nyelv közül tudunk a menüjében választani, illetve, bár szerintem nekem csak az iOS 14 beta verziója miatt volt, magát a Wi-Fi-s applikációját, hiszen erről még nem esett szó, ez a készülék Wi-Fi-n keresztül tud a mobiltelefonunkkal, mint ahogy más eszköz is, tehát nem csak az SD kártyát tudjuk nézegetni a számítógépünkön, hanem hogyha nem akarjuk kivenni, akkor gyakorlatilag Wi-Fi-n keresztül egy applikáció segítségével tudjuk csatlakoztatni a mobiltelefonunkhoz, és ugyanúgy, mint mondjuk a korábban tesztelt 360 fokos kameránál is, meg tudjuk nézni a felvett tartalmat, tudjuk menedzselni ezeket, tudjuk küldözgetni e-mail formájába, akár hogyha szeretnénk. Tehát erre is megvan a lehetőségünk, sőt a beállításokat is tudjuk a mobiltelefon segítségével változtatni. Tehát ott is ugyanúgy megkapunk mindenféle információt, bár ott is az applikáció csak kínai és angol nyelven működik. Tehát egy picikét még talán ez egy kicsit olyan
bizonytalannak érzem ennél a terméknél, de egyébként a működését, hogyha valaki mondjuk tud angolul, akkor én azt gondolom, hogy pont nem befolyásolja, illetve hát olyan menüpontok, amik nem lennének úgymond egyértelműek, nincsenek benne, ami mondjuk magyarázatra szorulna, úgyhogy teljesen jó használható szerintem bárki számára. Én azt gondolom, hogy ez egy úgymond tökéletesen jó termék, de hogy milyen videókat is tud készíteni ez a készülék, azt a következő pár perces tesztfelvételekből mindjárt láthatjátok. Most, mint látható volt a tesztfelvételek alapján, én azt gondolom, hogy maga a képminőség teljesen jól használható, tehát itt a napsütéses időszakok, főleg a sötétben rögzített felvételek esetén látszik, vagy amikor egy alagútba behaladtunk az autóval, akkor az ottani váltás az relatíve gyorsan megtörtént, és átváltott egy nagyon-nagyon jó, élesnek mondható, félhomályban készült felvételre, amivel gyakorlatilag egy ilyen sötétebbnek mondható helyen is tökéletes képet kaphatunk, vagy mondjuk sötétben az autó fényszórója által keltett fény is bőven elegendő volt arra, hogy megfelelő képet rögzítsen az előttünk zajló eseményekről, útról, amivel megmondom őszintén, hogy sok esetben jobban láttam a kamera képernyőjén keresztül az utat, mint a saját szememmel előttem látszott, úgyhogy bizonyos esetekben egy sokkal jobb minőségű képet kaptunk a kamera által. Ha tetszett a videónk, akkor